Part 3 megint leállt. Pedig meg se nyomtunk semmit. Kövi nyom, olvasta hangosan. Hangosan. De miért kell felolvasni? Mert hogy ők is hallják. Hát jó, nekik megmutattad. Pihenőhelyet, úszógumim tengere. A következő nyomot. És talált egy ilyen fagyit. Meg Miért rakod el? Csacsi füle, a kis lyukas füle, tudod, te mi van benne? Ez hanyadik? Ez még csak a 4. 5. nyom. Amúgy láttad a díszítést? Én csináltam. Ott egy gyönyörű napocska, tudjátok meg. Vakáció felirat. Ott. Na mi volt az nyomon? De nincs itt benne szóda, itt víz van. My Little Soda Pop. És ezt nem Anna nem. Ezt nem figyelted meg, hogy ide mi lehet írva. Hát mert oda nincs is. De írva van. Akkor hát, hogy nem nézem. Segítsek egy kicsit, hogy mi van ide írva? Nem lehet elolvasni, mi van Akkor segítek egy kicsit, mi van ide írva. Várjál. Na, teszed. Kicsit. Csak átkapcsoltam a zenét. De én tudom, csak várok még. Mire vár? Ha-ho! Nem kell a reklám. De még várj, Léci a zenével. De nem. Ez Rá van írva, hogy laptop amúgy. Ja, nem állítottuk be a fél órát. Nem érdekel most már. Hát úgyis megvan. Mi van ráírva? TV mögött kábelek. Kábelek a hosszabbító, amiben vannak dugvatöltők. Anna, amiben vannak dugvatöltők. A tévé mögött. Kábelek. A kábelek. Egy szó bics. Ha megint raktál valamit a rágóba. Anna, semmit nem raktam most a rágóba. Csak rágót. Anna, nem értetted? Arra van, hogy... Oké. Vagy miért magadok? Mert tiszteltem magam. Mert Ez még a tegnapi. A szemét, Anna. Nem gyűrtem össze se. Az, ami most. Ez meg a szemét. Nem értette a beach kifejezést. Nem fogom megnézni a hátulját. Ó. Most nincs kedvem leszedni. Nem kell leszedni semmit. Csak úgy mondom, ahhoz, hogy megtaláld a nyomot, nem kell leszedned semmit. Ugye itt a beach feliratunk, tudjátok? Itt a kis beach. A beach, ez nem az egész a beach, ez a beach. Hát, tudom, arról beszélek, hogy ez itt a beach. De miért? Mondtam, hogy nem fogom leszedni. Nem kell leszedni. Olvasd fel, hangosan Nem akkor. hangosan. De hangosan. Áú! Strandra Nem erről meg én nem távol tudok nyaraláson. olvasni. Vár majd egy nyom. És mivel már túl vagy a felén, Rebecca ad egy kis nyomot. Előbb adok egy kis... Hát előbb találd meg, mit leírtam a nyomba, és akkor adok egy kis nyomot. Anna! Strandrabda! Pontosan. Csak megnézem a feléret. De fúj, de izé vagy. Idézve. De haló, adok egy kicsi nyomot én is. Ugye lassan végeztél. Még nem átlak? Még nem. Lassan végeztél, ugye? De még nincs meg minden. Ha megtalálod időben, kijuthatsz. És ez miért segítség volt? Ez nem volt segítség. Mert az a segítségem, hogy ugye idéztelek téged. A kupák fent vannak. Fent lesz a nyomod. Nem lent. Ez volt a segítség. Elértem. Nem a kupában van. Ha jobban megvizsgálod, meg fogod látni. Az a rátekert szar. Ja, az nem az. Ott fent van, jó helyre keresgéltél. Hát, várjál. Ja, de láttam szerintem. Csak vigyázz. Jó, megvan.
ágy alatt az utolsó nyom, ez volt ráírva, csak Anna nem olvasott semmit. Nem a kubokpiré. Várjál, Anna, vársz egy percet, Léci. Léci, Anna. El kell mennem WC-re. Addig várj, ne keresgélj.